Így magadban és álmaidban, ha álmod kergeted, mindig lesznek pillanatok, amikor úgy tűnik, hogy mennyivel elveszed mindent, amit kerestél. Ilyenkor kell őszintén bíz abban, aki vagy, elhinni, hogy képes vagy felülkerekedni minden elég gyorsuló akadályon. Amikor úgy tűnik, hogy elóra váltod armaid, rájössz majd, hogy mennyivel erősebb lettél a küzdelem során.
igen, kiáll a taxaténosoknak. Gyönyörű volt. Nagyon szépen köszönjük, de még lesz egy vers. Csak megpróbálom a mikrofon Anitának beállítani. Kívánom, hogy emlékezz szavamra, bárcsak megtapasztalnál életedben minden jót, álmaid valóra válásának boldogságát, az örömet, hogy értékes embernek tartanak, s a sikerek felett érzed elégedettség érzését. Ha csak ráébrednél a türelem fontosságára, és elfogadnál másokat önmagukért, hisz megértéssel és szeretettel minden színben rábukkansz valami jóra. Bárcsak bíznál az emberekben, és elhinnéd, hogy mindenki sebezhető. Bárcsak mindig biztonságban és szeretetben élnél, és tudnád, hogy te vagy a legfontosabb. És szeretném megköszönni azoknak a felkészítő kollégáknak, akik a csodát végezték a türelmes munkájukat.